fel a csat fedemét. Abban az esetben, ha csökkenne a kabinnyomás, az oxigénmaszkok automatikusan leesnek a fejük fölötti panelekből. Maradjanak ülve, és rántsák meg a maszkot, ezzel megindul az oxigén áramlása. A szalag segítségével helyezzék a fejükre úgy, hogy orrukat és szájukat befedje, és lélegezzenek nyugodtan. Ne aggódjanak, amennyiben a tasak nem fújódik fel, az oxigén akkor is áramlik. Először a saját maszkjukat vegyék fel, mielőtt másoknak segítenének. A mentőmellényeket az ülésük alatt zárt tasakban vagy a fejük fölötti tárolókban találják. Szükség esetén a mentőmellényeket vegyék ki a tasakból, és a fejüket bújtassák át a mentőmellényen, majd a helyedes segítségével erősítsék a derekukra. A mentőmellény felfújásához tántsák meg a piros fület. Ha szükséges, a mellény a rajta található szelemmel is felfújható, és a figyelemfelkeltésre szolgáló világítással is fel van szerelve. A mellény csak a gép elhagyását követően fújják fel. További információkért kérjük tanulmányozzák az önök előtti ülések háttámláján lévő biztonsági tájékoztatót. Kérjük Önöket, hogy a biztonsági jelzéseket kövessék figyelemmel, és a légutas kísérők utasításait mindig tartsák be. Szeretnék Önöket emlékeztetni, hogy a dohányzás a fedélzeten nem megengedett. Kézipodgyászaikat a fejük fölötti tárolókba, vagy az Önök előtt lévő ülések alá tegyék, a csomagokat tilos a közlekedő folyosón, illetve a vízkijáratoknál elhelyezni. Felszállás előtt győződjenek meg arról, hogy a biztonságövüket becsatolták, az asztalokat függőleges és szánt helyzetbe állították, kartámaszukat lehajtották és az ablaksötétítőket felnyitották. Saját biztonságuk érdekében javasoljuk, hogy biztonságöveiket tartsák becsatolva az utazás teljes időtartama alatt. Hordozható elektronikus eszközöket, úgy táblagépeket és mobiltelefonokat használhatnak az út során, azonban kizárólag repülési üzemmódban. Kérjük, most állítsák át a készülékeiket repülési üzemmódba, eszközeiket pedig tartsák biztonságos helyen, vagy tegyék a zsebükbe. Ha készüléken vagy annak akkumulátora sérült, túlmelegszik, füstöl, esetleg elveszett vagy az ülések közé csúszott, kérjük azonnal jelezze a légutas kísérő személyzet felé. Fel- és leszállás idejére a nagyobb eszközöket, mint például a laptop, kapcsolják ki és tegyék a kézipodgyászukba. Hölgyeim és uraim, köszönjük megtisztelő figyelmüket, kellemes utat kívánunk!